Sziasztok! Megérkeztem a várva várt videóval, hogy mire vágyik a szeretett személy, mi az, amit most éppen gondol, érez veletek kapcsolatban, mit szeretne, illetve mi történik vele, és ahogy szoktuk, szóval ezt tervezem, de előtte elmondanám, hogy amiért most néhány napig nem csináltam videót, annak az volt az oka, hogy olyan feladatot kaptam, ami azt a célt szolgálja, hogy azok a párkapcsolatban lévő személyek, akik úgy gondolják, hogy ők ikerláng kapcsolódásban, vagy egy különlegesnek mondott kapcsolódásban vannak, nekik az eddigieken túl megmutassam azt, hogy mi ez a kapcsolódás maga. Ezért úgy gondoltam, hogy bár eddig a kezemet láthattátok csak, most csinálok olyan workshopokat, ahol személyesen találkozunk, és ezeken a workshopokon az eddigiektől eltérően, hogy az ikerláng kapcsolódásban felismertétek, hogy jó, én is ilyenben vagyok, én választ szeretnék adni azokra a kérdésekre, hogy miért van, és miért történik mindez, honnan ered ez az egész, mi az oka, és mi a célja, és mit lehet tenni, és milyen egyéb hatásokra is lehet számítani, és még számtalan kérdésre, ami menet közben felmerül. Szóval ezeken a személyes találkozókon mindenféle kérdésre választ kaphat az, aki veszi a fáradtságot és veszi a bátorságot, hogy nem csak a posztok és a szócséplések szintjén akar megmaradni, hanem utána akar járni végre ennek a dolognak, és megélni a tényleg szép oldalát, mert rengeteg szépséget hoz az életbe, és kevesebb a nehézség, főleg ha tudjuk, hogy mit miért csinálunk. És ahogy ezek a videók is arról szólnak, hogy megpróbálom megvilágítani a hátteret, ez a workshop is erről szól, hogy ha megértjük, hogy mi történik velünk, akkor utána minden szépségét megélhetjük. Úgyhogy erről a workshopról találtok a leírásban egy linket, ahol bővebb információt kaphattok róla, de természetesen megkereshettek írásban engem. Ami fontos, hogy ennek a díja akár ingyenes is lehet, és ezért javaslom, hogy mindenképpen fontolja meg, aki válaszokat szeretne az életében kapni. Úgyhogy én nagyon szívesen állok rendelkezésre. Nekem ehhez kellett ez a néhány nap, hogy én ezt így lelkileg felkészüljek rá, és elfogadjam ezt a felszólítást, mondjuk így, amit kaptam, hogy ebbe álljak bele, és ezt kellett nekem magamban elfogadni. Úgyhogy belekezdünk ebbe, és remélem, hogy sokan jönnek, mert én ennek hatására tudok most itt lenni, hogy azt, amit most meg akarok osztani veletek, azt én végigcsináltam, és én ezt mind szeretném továbbadni. Na, akkor ennyit erről, hogy mi volt a múlt, és most kezdjünk bele abba, hogy mi a helyzet, mi a jelen, mi van ezzel a szeretett személlyel, mit lehet tudni róla, hogy él, mit gondol, egyáltalán. Szóval mi van vele? Lássuk. A kérdés az, hogy mi a helyzet ezzel a szeretett személlyel, mit lehet az ő jelenlegi szituációjáról tudni. Hoppá, hoppá, hoppá. Lehetséges, hogy történt egy beszélgetés, vagy történt egy olyan kommunikáció köztetek, vagy ő közte is az általa a szívének kedves személy között, ami nem biztos, hogy
kellemes volt, vagy az is lehet, hogy őt mélyen érintette. Ennek ellenére látjuk, hogy ő kitartóan fordul a szívének kedves személy felé, annak ellenére, hogy olyan, mintha a hiányát élné meg, mintha egy veszteséget élne meg. De az is lehet, hogy itt az elején ezek a lapok arról beszélnek, hogy ő hátat fordított így a szívének kedves személynek a fizikai síkon, de valójában a belsejében ő hűséges maradt. És ez a kettősség. Tehát amikor az elme, az ego eldönti, és ez itt megint azt mutatja, hogy az elme eldöntötte, hogy hát azt úgy nem lehet, mert hogy én nekem ezt meg ezt kell csinálni, mert esetleg oda köt valamiféle hitrendszer, oda köt valami minta, és akkor közben pedig szinte belehal ebbe az állapotba. Úgyhogy jelenleg úgy látszik, hogy ezen megy keresztül ez a szeretett személy, és akkor megnézzük, hogy mi itt ez a hűség. Mi ez a hűség itt? Elképzelhető, hogy ez a hűség, ez egyfajta ürességet is jelent. Ürességet és hát a szerencsétlenségnek a teljes megélését, már úgy értem a szerencsétlenségnek, hogy amikor az ember zsigeri szinten azt érzi, hogy ő egy teljes csőtömeg. Az egész lényem az egy csőtömeg, mert hogy itt semmi nem működik, semmi nem úgy van. Még az is lehet, hogy időnként azt érzi magában, hogy micsoda teszetosza vagyok, micsoda lehetetlen alak vagyok, hogy nem lehet ezt így megcsinálni. Miközben ugye láthatóan a felszínen egészen mást él meg. Na de nézzük itt az utazást. Itt a múltnak nagy hatása van az ő életében, és mint mondtam, olyan mintái lehetnek, vagy olyan ígéretei, olyan hitrendszerei, amelyiknek eljött az ideje, hogy megváltoztassa. Viszont azt látom, hogy inkább a jót löki el magától, és nagyon mélyen működnek benne a hitrendszerek, és nem a változtatást választja, hiszen ott van a bizonytalankodás, hogy jaj, és akkor ennek hatására, amit az előbb mondtam, hogy itten lehetetlen alaknak képzeli magát, ez teljesen jogos, már idézőjelben, hogyha abból a szempontból nézem, hogy ő nem képes változtatni. Na és akkor lássuk a veszteséget, hogy mit tudhatunk meg az ő veszteség élményéről. Magára marad ez a veszteség, hogy ő ezzel a döntésével, mert hogy ez egy döntés, ha beismeri, ha nem, akkor is ez egy döntés, hogy ő a hitrendszerei szerint működik tovább, vagy azt választja, vagy a környezetének az elvárása, vagy a nagy családnak az elvárása szerint él tovább. Ez egy döntés kérdése, és nem más kényszeríti ránk, mert mindig ott van a lehetőség arra, hogy azt mondjuk, hogy én szembe megyek ezzel. Ja igen, hogyha egy ilyet mondok, hogy én szembe megyek azzal, hogy a családom, a környezetem, a barátaim, akárkik mit gondolnak,
akkor annak fel kell vállalnom a következményeit, és ez a felelősségvállalás, amiről oly sokat hallhatunk, és erre nagyon gyakran van példa, hogy nem vállaljuk be. Tehát amikor megfelelési kényszerből cselekszünk, akkor is pontosan erről van szó, hogy a megfelelési kényszert úgymond magunk előtt tartva, pajsként a felelősségvállalásról lemondunk. És ő is ezt csinálja most. Pedig tudja, hogy ennek hatására, hogy ő elveszti a szerelmét, elveszti mindent, ami számára fontos, és itt látható, hogy ő valójában itt ugye a múltjára, itt a hitrendszerre utal, és itt valójában ő úgy gondolja, hogy ő azok a régi minták, amit gyerekkorában, fiatalkorában, vagy eddigi életében valósnak hitt, ő inkább azokat nézi, és valahol a gondolatai, vagy a tudata mélyén tisztában van azzal, hogy ennek következtében minden mást elveszít, ami számára szép és értékes az életben. No, de megnézzük, hogy te vagy-e itt ez a szívének kedves személy. Általában te szoktál lenni, de megnézzük azt, hogy mit gondol ez a szeretett személy a nézőről, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, a nézővel kapcsolatban ennek a szeretett személynek milyen gondolatai vannak, ez a kérdés, mit gondol ő, mit gondol vele kapcsolatban. Láthatóan reményteljes veled kapcsolatosan, és valószínűleg te vagy az, aki ott az előbb kijött, tehát te lehetsz az, akit úgymond hátrahagy, mert hogy az ő hitrendszerei szerint akar élni, vagy úgy gondolja, hogy úgy kell élnie, és lehetséges, hogy ez benne is egyfajta konfliktust okoz, de az is lehet, hogy kettőtök között volt egy konfliktus, ami esetleg a találkozással összefüggésben volt. Az is lehet, hogy ő benne van olyan konfliktus, hogy ennek hatására a találkozás azt megkérdőjeleződik, vagy hogy merjen-e veled még találkozni, de akkor megkérdezzük, hogy mi az a bosszúság itt, mit lehet erről megtudni a bosszúságról. Nagyon érdekes, hogy itt megint a családlapja jött ki, és én azt gondolom, hogy ő úgy éli meg, hogy a hozzád való kapcsolódás legnagyobb akadálya a családja, vagy a családját gondolja ő, de én itt azt mondanám, hogy nem a családjáról van szó, ezek a hitrendszerek, és mi az, hogy hitrendszer? Ez a hitrendszer és minta minden, amit gyerekkorunkban magunk körül látunk, embereket, viselkedését, és minden olyan dolog, amit így magunkra szedünk. Elveket. Sokszor halljuk, hogy nekem ez a világnézetem. Na de honnan kapjuk? Hát onnan, hogy ezt láttuk a környezetünkben. Az esetek döntő többségében egy az egybe másoljuk a gyermekként megtapasztalt eseményeket, nézőpontokat, amit a családban hallunk, és ez lesz a mi én képünknek a része, és azt hiszük, hogy azok vagyunk, de az csak egy minta, amit mi fölvettünk annak idején, és ezzel kellene neki szembenézni, mert itt van a mindent látó szem, vagyis az égieknek vagy a karmának is a jelölője, tehát hogy neki ezt föl kellene
ismernie, hogy amit most elmondtam, hogy az nem kőbevésett dolog. Az, hogy mit tanultam én, nem kőbevésett az, hogy ami eddig működött, vagy úgy, ahogy működött, még csak nem is mondom, hogy jól, tehát hogy ami eddig működött valahogy, hogy annak ezentúl is így kell lenni, sőt, a legtöbb esetben pontosan azért érkezik egy kapcsolat az életünkbe, hogy rávilágítson arra, hogy valami változtatnunk kell. És például, ha ő most egy házasságban él, én sokszor el szoktam mondani, nem mindig azon kell változtatni, hogy azt a házasságot ott kell hagyni, hanem hogy fel kell ismerni, hogy ő abból neki mit kell megtanulni. Fel kell ismernie azt, hogy mi az, amit ő esetleg úgy csinál, ahogyan a szülei csinálták. Nagyon gyakori az is, hogy megéli, ugyanazt az életet éli, mint a szülei, amit utált abban az élet, mármint a szüleinek az életében. És ő elkezdi ugyanazt élni, ugyanazt a mintát követi, ugyanazt csinálja, és erre szoktak jönni a kapcsolatok, hogy az újabb kapcsolódások, hogy ismerd már fel, hogy mit csinált, hát lássad már. És valami ilyen történik, ilyen megy benne végbe, amikor veled kapcsolatba kerül, vagy rád gondol, de még nem látom. Nem látom azt, hogy ő hajlandó itt a beismerésre, a felismerésre, mert azt látom, hogy inkább a hátat fordítok neki álláspontot választja. És akkor megnézzük itt a találkozást, hogy mit jelent. Elképzelhető, hogy ez még nem volt felvállalva, mármint a veled való kapcsolódása, ő nem vállalta fel, vagy lehet, hogy magában sem tisztázta ezt le korábban, pedig újra és újra nagy erővel rátört a vágy, vagy még mindig rátör a vágy, de ezt nem engedi a felszínre, ebből kifolyólag, amit itt mondtam. Tehát ezt nem tudatosan csinálja. És amikor így látom a kommentekben, hogy ki mit ír, mit mond, hogy viselkedik a másik, nagyon sok esetben nem tudatosan cselekszünk, és nekem az a véleményem, és nem csak nekem, én ahonnan olvastam és tanultam, aztán a magamévá tettem ezeket a gondolatokat, tehát akkor tudunk változtatni az életünkön, ha megértjük, hogy mit csinálunk, ha megértjük, hogy miért csináljuk a dolgokat, és ha ezekre így rálátunk, akkor utána tudunk azt mondani, hogy jó, akkor én ezt másképp akarom. De ameddig azt sem tudjuk, hogy mit csinálunk és miért, addig esélyünk sincsen. És itt úgy látom, hogy azért jöttél az ő életében, hogy ebben segítsd őt, és lássuk a reményt. Olyan, mintha a múlt fájdalmait kellene neked, vagy az lenne a dolgot, hogy segíts neki feldolgozni, vagy meghaladni a múlt fájdalmait, és ezt lehet, hogy olyan módon kell tenned, ami ő benne ilyen különös lángolás, szenvedélyt vált ki, de az a lényeg, hogy itt megint arra van utalás, hogy neked az a szereped, hogy ő neki segítsél, és valahol ő ezt a tudatalattiában tudja és érzi, azért van itt benne ez a veled kapcsolatos hatalmas reménykedés, reménység, hogy ezt ő valahol tudja, hogy neki ezt kell csinálni, érzi, de itt még, mint ahogy mondtam, túlságosan erősek ezek a régi berögződések, és mint ahogy mondtam az előbb azt is,
Ezen az a legjobb módszer, és megkímél bennünket a nagy fájdalmaktól, hogyha szembenézzünk velük, és akkor elkezdjük kikutatni, hogy na miért történik. Miért van ez? Hát én azt szoktam magamról mondani, hogy körülbelül olyan 20-25 évet azt úgy vakon éltem le. Hát úgy voltam. Történtek mindenféle dolgok, de fogalmam se volt, hogy miért történnek velem, és most már értem nagy részt a dolgokat, hogy miért voltak, és olyan jó lett volna tudni ennek a töredékét annak idején, annyi minden más lett volna is. De hát ez volt, na de megnézzük, hogy ez a személy mit érez irántad. Ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, ez itt most a kérdés, milyen érzései vannak a nézővel kapcsolatosan. Árva és magányos nélküled, állandóan a múltba tekint, és a múlt szép dolgait hozza fel, abba az emlékekben él. Az emlékeiben él, és közben pedig az jön itt most, hogy ő közben szép csendben hal meg belül. Érdekes. De olyan, tehát ilyen összeesés energiáját érzékeltem, tehát hogy így, mint amikor menne össze belül, zsugorodna bent a lelke, ezt érzékelem érzelmei szintjén. Viszont úgy éli meg, hogy azok az ő ígéretei, az, amit ő tett, az van hatással az egész életére, a veled kapcsolatos érzéseire, hogy ő valaha, valamikor valamilyen ígéretet tett, vagy, mint mondom, tehát, hogy a hitrendszereket is ő ígéreteknek nevezi, vagy éli meg, és úgy érzi, hogy ez az egésznek az oka. És akkor, amikor még az ember valakit, vagy valami más nevez meg okként, akkor ő bizony még nagyon nincs ott azon a szinten, ahol szembe tudna nézni a problémába, vagy megoldást találna a problémára, mert erre rá kell jönnünk, hogy mi vagyunk a megoldás, bennünk van a megoldás, és a probléma is. Tehát, hogy ő tette ezt az ígéretet, ő vissza is vonhatja. Még például egy ajándékozásnál is lehetőségünk van arra, hogy azt mondjuk, hogy visszavonjuk az ajándékot. Elég morbid dolog, de ha a másik személy mondjuk visszaél ezzel, akkor lehet, kivéve ugye ingatlannál ott kötelező a végérvényes lemondás, minden más esetben pedig nem, például a törvény ezt nem írja elő, tehát lehetőség van rá. És itt is ez van, hogy ő önként döntött emellett az ígéret mellett, önként választotta ezt, és önként mondhatná azt is, hogy akkor ezentúl már nem akarok ennek az ígéretnek megfelelni. De még ott tart, hogy ezt más csikarta tőle ki, ezt más akarta, hogy így legyen, ezért mindenki más a felelős, tehát ő még a más embereket hibáztat, és nem magát. De akkor megnézzük itt az özvegy férfit, hogy erről mit tudhatunk meg. Teljes kétségbeesésben van. Amit az előbb mondtam, tehát azt érzékeltem itt, amikor megjelentek a lapok, hogy olyan, mintha ő belülről zsugorodna, és itt ezt mutatják a lapok megint, ilyen sírhatnék érzésem van, tehát hogy ő a teljes kétségbeesés állapotában van, amit mondjuk nem csodálok, tehát most a mostani energiák az kifejezetten
arra akarnak bennünket rákényszeríteni, hogy azokkal a dolgainkkal, amiket korábban nem voltak igazak, amelyeket korábban akár már le kellett volna tennünk, amivel korábban már szembe kellett volna néznünk, azt most ilyen feszítő módon akar rákényszeríteni bennünket, hogy nézzünk már szembe, de hát ugye, mint ahogy mondtam, itt ehhez elsősorban az kell, hogy ő tudomásul vegye, vagy tudatosítsa magában, hogy ezért egyedül ő az, aki tehet érte valamit. Na, akkor megnézzük itt az örvendezést. Látom, hogy ez a múltba tekint. Nagyon is mélyen érinti, amikor a boldog múltbeli eseményekre gondol veled kapcsolatban, vagy azt érzi veled kapcsolatban, és ez nagyon mély vágya, hogy újra és újra megélje veled, sőt, amint látom, az is nagyon mély vágya, hogy ez ilyen hosszú távon működjön veled kapcsolatosan, de megint ott van az égiek jelölője a számomra, legalábbis ezt jelenti mindenképpen, az, hogy ehhez neki hatalmas belső fejlődésre, belső átalakulásra van szüksége, és még nem képes. Viszont azt érzem, mint ahogy ott az előbb is mondtam, amikor magába a nézést látom, vagy érzékelem, hogy ő a teljes kétségbeesés felé halad, vagy abban az állapotban vannak már néhányan, ami majd hozzásegíti őt ehhez a katartikus élményhez, amikor rádöbben, hogy ő az egyetlen, aki ez ellen tehet. És akkor itt még az ellenségre is kérek, hogy erről mit tudhatunk meg. Lehet az ő környezetében olyan személy, aki ezt a ígéretére folyamatosan emlékezteti, aki táplálja benne azt az énnyét, aki tulajdonképpen ott kellene hagyni, akit fel kellene váltani, akinek a normáit felül kellene vizsgálnia, hogy mi abból a jó, mi abból az igaz, és ez benne megint nagyon mély elgondolkodást okoz, és tulajdonképpen azt látom ebből, hogy reménykedik, hogy talál rá megoldást. De itt csak ezt látom, hogy reménykedik, de nem baj, tulajdonképpen ez a lényeg, amikor még a reményünk megvan, vagy amikor már van reményünk, hogy lesz rá megoldás, az már jó, amíg abban az állapotban vagyunk, hogy kilátástalan helyzetben vagyunk, addig nem is lesz megoldás. Amikor már ezt felváltja a remény, és itt úgy látom, hogy ezt már kezdi felváltani, akkor már elindulhat a jó útra, a jó irányba pontosabban. De itt a legjobb az, amikor segítséget tudunk kérni, ki miben hisz, aki az univerzumtól kér segítséget, az is jó, ha a teremtőtől kér segítséget, az is jó. A lényeg az, hogy teljes szívből tudja azt mondani, hogy segíts Uram, vagy segíts univerzum, mert akkor tudnak megindulni a segítség energiái, és itt úgy látom, hogy ez a szegény ember eléggé kétségbeesett állapotban van, és sokszor el szoktam mondani, hogy nem kell hozzá megmagyarázni, hogy miben kérünk segítséget, mert azt jobban tudják fönt. Úgyhogy csak ennyit kell kérni, hogy segítsen. Na, és akkor megnézzük, hogy mire számíthatunk ezzel a szeretett személlyel kapcsolatosan. Te mire számíthatsz? Úgyhogy a kérdés az, hogy a néző mire számíthat itt a közeljövőben, a következő néhány napban, egy hétben,
Mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől? Milyen vágyai vannak vele kapcsolatban, ennek a szeretett személynek, a nézővel kapcsolatban? Hát úgy látom, hogy le akar zárni. Le akar zárni egy kapcsolatot, vagy meg akarja változtatni az eddigieket. Tehát ahogyan eddig kapcsolódtatok, a találkozásaitokat, azokat vagy lezárni, egyeseknél teljesen le akarja zárni, másoknál pedig teljesen meg akarja változtatni azt, hogy hogyan kapcsolódtatok egymással, és abban reménykedik, hogy így a szerencsétlen időszakot maga mögött tudja majd hagyni. Na de kérünk itt a halálra, hogy mit tudhatunk meg erről, mit jelent itt ez a halál, lezárni, vagy hát én inkább, még ha látszólag le is zárja a dolgokat, azt látom, hogy ő benne olyan mélységesen mély szerelem van az irányodba, olyan határtalan, elmondhatatlan érzések vannak benne, amit hát nem tud csak úgy kidobni. Ahhoz neki már, mint a testnek kellene belehalni ebbe az állapotba, és ezért azt gondolom, hogy sokkal inkább valami nagy változás mehet benne végbe. Na és akkor itt a találkozásra kérlek szépen. Mint ahogy az elején mondtam, lehet, hogy volt közöttetek egy olyan beszélgetés vagy vita, ami újra és újra előjön, vagy pedig az a nehézség jön újra a gondolataiba, hogy mi az, amit ő akadályként megél a találkozásotok, a kapcsolódásotokkal összefüggésben, és ez olyan gyakran történik, hogy szinte tényleg belebetegszik, és a fizikai értelemben okoz nála betegséget. Na és akkor itt a tolvajra kérek, hogy milyen látható, hogy ő azokat a dolgokat szeretné maga mögött hagyni, amelyeket a múltban ő úgy élt meg, hogy tagadás. Hogy letagadja azokat a szép és jó dolgokat, ami veled összefüggésben van, letagadja azt, hogy őt nem is érdekli például az, hogy mi van veled, most akkor nem foglalkozik vele, vagy pedig az is előfordulhat, hogy ráébred arra, hogy így tett korábban, és hogy ez nem volt igaz. Egyeseknél ez is lehetséges, hogy ezt a fajta magatartását akarja hátrahagyni, hogy ő úgy tekintett a kettőtök kapcsolatára, hogy mint amikor bezárjuk az ajtót, és kizárjuk vele a külvilágot, és nem számít, hogy mi történik ott kint, itt csak az én saját életemet élem, és ő lehet, hogy így élte meg, hogy amikor éppen nem volt veled, akkor ő teljesen megfeledkezett arról, hogy az milyen fontos az életében, vagy meg akart feledkezni pontosabban, és kezd ráébredni
arra, hogy ez így nem lehet. Egyrészt azért, mert ez neked nem jó, fájdalmat okoz, másrészt pedig azért, mert hogy ez neki is fájdalmat okoz, és lehet, hogy erre ébred rá a következő időszakban, hogy ez a fajta magatartása, ez nem volt jó. Na most azért ezt tudni kell, hogy ezek a felismerések, mindenféle felismerés az életünkben nagyon-nagyon nehezen történnek meg. Én magamról tudok beszélni, hogy én nagyon bamba tudok lenni ilyen felismerések szintjén, mind a mai napig, tehát elég sokszor kell, hogy kapjam a jeleket az égiektől, és mégis nehezen értem meg, hogy mit akarnak tőlem. Ezért is csinálom például ezeket a videókat, hogy megosszam azokat a tapasztalásaimat, amit én ilyen nagyon nehezen élek meg, és hogy hát ha ez valakinek segít, és itt is erről van szó, hogy ez a személy annak ellenére, hogy mit érez irántad, és milyen mély érzései vannak, nem ismeri fel. Tehát, hogyha ti most halljátok is akkor ezt a videót és az ő megéléseit, nagyon előnyös helyzetben vagytok, de ő ezt nem látja, nem érzi. Tehát én a kártyák alapján látom az ő problémáját, de amúgy nem, ő meg nem. Ezért, hogyha például egyénire jöttök, akkor is ugyanezt történik, hogy én akkor is látom, vagyis látom a ti energiátokat, vagy inkább érzékelem, mert ez sokkal inkább érzékelés, mint a kártyáknak a összeolvasása, részemről legalábbis inkább az érzelmek és a gondolatoknak a megtapasztalása, az én belsőmben való megjelenését tudom kifejezni. Úgyhogy erre számíthatok, hogyha kapcsolódni szeretnétek velem, online konzultációkon, általában azt konzultációt az online tartom. Ez lesz az első, amit az elején mondtam, ez a találkozás az ikerlánggal workshop, ez a címet adtam neki. Úgyhogy ami nem csak ikerlángoknak szól, hanem sokkal több mindenről beszélek benne, vagy amit így összeraktam, az sokkal több mindenről szól. Talán majd lesz még egy másik fajta is később, de egyelőre nekem is ezt tanulnom és szoknom kell, ugyanúgy, mint amikor ezt a csatornát az égi felszólításra elindítottam, ez is így történt. És most ez a másik is, mert hogy azzal nekik van céljuk, és én megint ott csak szócső leszek. És remélem, hogy sok mindenkinek segíthetek úgy megélni az életet, hogy ne teherként éljen meg egy párkapcsolatot, akár ikerlángot, akár egy ilyet, hanem megértsük a másik személyt is, és ez bennünket is felszabadítson. És én ezt kívánom mindannyiótoknak, hogy ez a videók által ti is éljetek meg egy olyan érzést, hogy megértitek ennek az embernek a hezitálását, a látszat cselekvései mögött a való embert, azt az embert, akit nem látunk, akit ő rejteget. Köszönöm, ha itt vagytok és megírjátok a kommentben, hogy mit gondoltok, bármit kérdezhettek nyugodtan. Én nagyon szívesen válaszolok nektek. Itt is, meg mint ahogy mondtam, a leírásban található elérhetőségeken is. A lájkokat és feliratkozásokat köszönöm, mert hogy azzal meg a számítógépét, a YouTube-nak a számítógépes programját lehet ezzel segíteni. Ha csengőre rákattintotok, akkor a feliratkozással tudjátok azt segíteni, hogy megkapjátok a videókat. Elképzelhető, hogy most több új videó is lesz, holnap során például, mert ez ma a esti rendes időben, szokott időben fog megjelenni. Lehet, hogy holnapra még
másik 2 videót is csinálok, egy igen lángosat biztosan, de az is lehet, hogy talán egy 3-as kapcsolatig, nem tudom még, majd meglátom, hogy hogyan lesz, hogyan tudom beötvözni. Köszönöm, hogy itt vagytok, és tényleg köszönöm, hogy megnézitek a videókat. Mindenkinek minden jót kívánok, és szívesen találkozom veletek. Sziasztok!